Scott testvéreim! William Wallace vagyok! William Wallace 7 láb magas! Én is hallottam! És 100-ával öldösi az embereket. És ha most itt lenne, a tekintete tűzkarikákat szórna az angolokra, a segge pedig mennydörgös ménkül. Én vagyok William Wallace. És mit látok? Honfitársaim egész seregét, akik dacolnak a zsarnoksággal. Szabadon jöttetek ide harcolni, mert szabadok vagytok. Mit kezdenétek szabadság nélkül? Harcoljatok hát érte! Azok ellen! Nem! Elillanunk! Hogy éljünk! Igaz. Ha harcolsz, meghalhatsz. Ha elfutsz, megúszhatod. Legalábbis egy ideig. És majd halálos ágyadon, sok-sok év múlva, visszasírod e percet, s örömes odaadnád lopott életed minden napját. Ezért az egyért, ezért a lehetőségért, hogy itt legyél, s az ellenképébe vágj, az életünket feláldozzuk. De a szabadságunkat, az soha!